Üdvözöllek! Szátrok Zsolt vagyok, medikai blogger. Az Élethosszig egészségesen magazinban a www.élethosszig.hu oldalon olvashatod a betegséggel küzdőknek és az egészségeseknek egyaránt szóló írásaimat. Ha egészséges vagy, akkor arról olvashatsz, hogyan tudod hosszú távon megőrizni az egészséged, hogy a mindennapjaid ne a betegségekkel való küzdelem határozza meg. Olvashatsz az egészséges életmód legfontosabb pilléreiről, így többek között táplálkozásról, testedzésről és az élethosszig való tanulás jelentőségéről. Megtudhatod, hogy mitől alakulnak ki az egyes betegségek, és hogyan tudod őket elkerülni. Ha beteg vagy, akkor cikkeimben elsősorban arról találsz információt, hogy milyen módszereket, eszközöket vethetsz be egy már kialakult betegség kezelésére, megszüntetésére. Külön foglalkozok azokkal az elmúlt 10-15 évben megjelent új eszközökkel, amelyek a tartósan fennálló betegségek otthoni, az orvos jelenléte nélküli használatra terveztek. Igen, jól hallod. Ezek az eszközök azt teszik lehetővé, hogy ne kelljen egy 10-15 perces kezelésért a távoli rendelőbe, kórházba utaznod minden nap. E témakörbe tartozó írásaim hiánypótlók. Új technológiákról van szó, így még a hazai orvosok jelentős része sincs tisztában azzal, hogy ezeket a módszereket hogyan illessze be a betegségkezelésbe. Mert ott van a helyük a gyógyszerek és a kórházi kezelések között. Ezért aztán nagy hangsúlyt fektetek arra, hogy megismertessem a különféle otthoni orvostechnikai eszközöket, a felhasználási területüket, a rendeltetésszerű használat és a kezelések végrehajtásának módját. Elektromos kezelések, mágnesterápia, fényterápia, mechanoterápia, aromaterápia, pneumatikus kompresszió, és sorolhatnám a különböző fizioterápiás módszereket. Lehet, hogy hallottál már ezekről, de az már kevésbé ismert, hogy melyiktől mit várhatsz el. A különböző orvostechnikai eszközök más és más módon hatnak, így mindegyik másra való. Nincs egyetlen sem, ami mindent megold, ami mindenre jó. Gondolj csak a kéziszerszámokra. Nyilvánvalóan tudod, hogy teljesen más feladatra való a csavarhúzó, a kombináltfogó, vagy éppen a kalapács. Amit az egyik tud, nem tudja a másik. Az otthoni orvostechnikával is így van. Teljesen másra való például a TENS, az ultrahang vagy a lágylézer. Aztán persze ugyanazon a készüléktípuson belül is ezernyi modell közül választhatsz. A nyújtott szolgáltatás és az árak is széles tartományban mozognak. De ahogy az olcsó Trabanttól nem várhatod azt a teljesítményt, amit egy Ferraritól, úgy a Lidl-ben vett 2000 forintos kütyűtől sem várhatsz olyan hatást, mint amit a kórházi kezelőeszközök nyújtanak. Az egyes készülékek programjai, teljesítménye és felhasználása között is vannak különbségek. Amíg azonban a kalapács vagy a csavarhúzó közötti különbség megértése igen egyszerű, addig az orvosi eszközök közötti eligazodás már messze nem az. Blogom, YouTube csatornám, Facebook oldalam ehhez nyújt segítséget. Ne felejts el feliratkozni, hogy értesülj a következő részről.